Köszöntöm nézőinket, Önök Tamási Táj című műsorunkat látják. Gulyás Anita vagyok, és már mutatom is képekben mai adásunk tartalmát röviden. Döntés született a Tamási termálfürdő üzemeltetésével kapcsolatban. Aktívan zajlanak az epohák a Tamási Aranyalma Waldorf iskolában. Könyvbemutatókkal várta az érdeklődőket a Nagykónyi Művelődési Ház. 550 millió forintból újul meg a Nagy Boldogasszony katolikus templom Tamásiban. Tamási város önkormányzatának képviselő testülete zárt ülésen döntött a termálfürdő jövőjéről. A felújításra és az üzemeltetésre kiírt közbeszerzési eljárás pályázó hiányában eredménytelenül zárult. Az utóbbi 12 év üzemeltetőjével közös megegyezés mellett év végével megszűnik a szerződése a városnak. 2023. januárjától a város 100%-os tulajdonában lévő vagyongazdálkodó Kft. Veszi át ezt a feladatot. November hónapban készül el az az előzetes üzleti terv, ami rávilágít a téli, illetve a nyári üzemeltetési költségekre, tájékoztatott a település polgármestere. Az október végi képviselőtestületi ülés alkalmával Tamási város önkormányzata több döntést is meghozott a termálfürdővel kapcsolatban. Az épület tetőszerkezete közel egy éve egy elektromos zárlatnak köszönhetően gyulladt ki, melynek következtében használhatatlanná vált. A képviselőtestület közbeszerzési eljárást írt ki, de ez eredménytelenül zárult, mondta a város polgármestere. A kivitelezés és az üzemeltetés az koncessziós eljárásban került kiírásra, vagyis aki a fürdőt felújította volna, az üzemeltetné majd, mivel nem volt pályázó, ezt az eljárást eredménytelennek nyilvánítja. Mi lesz most, kérdezhetnék az érintettek, az itt élők, jogosan. Eddig az elmúlt 12 évben egy külső üzemeltető, az Aqua Plus Kft. Működtette a fürdőt, a városnak vele volt szerződése. Ez az üzemeltetési megállapodás december 31-ével közös megegyezéssel megszűnik. Az elszámolás megtörtént. Napjainkban egy kültéri medence és a hétvégén a szauna világ működtetése mellett várja a fürdőzni vágyókat a termálfürdő jelenlegi üzemeltetője. 2023. januárjától a város 100%-os tulajdonában lévő vagyongazdálkodó Kft. Veszi át ezt a feladatot. Ennek az előkészületi, tehát az átadás átvétel előkészületi munkái már megkezdődtek, és egy ütemterv szerint zajlanak, és december 31-ig be is fognak fejeződni. Kérdés, hogy a város cége tudja valamilyen módon üzemeltetni a fürdőt. Ezt meg fogjuk vizsgálni. Novemberi hónapban a vagyongazdálkodó Kft. Egy előzetes üzleti pénzügyi tervet készít arra vonatkozólag, hogy a téli, illetve a nyári időszakban, tehát szezonálisan, vagy csak a nyári időszakban tudjuk-e, lehet-e üzemeltetni a fürdőt. Ez azért is kérdés, mert a jelenlegi energiárak mellett ez egy ilyen kisfürdő esetében szinte lehetetlen vállalkozással egyenlő. Az sem véletlen, és itt visszautalok most a közbeszerzési eljárásra, hogy az üzemeltetése nem érkezett be érvényes pályázat, ugye ezért is lett az előző eljárásunk eredménytelen. Tehát ezt meg fogjuk vizsgálni a következő időszakban. A város vezetése törekszik arra, hogy a termálfürdő a jövőben is üzemelhessen. Egy új nyílt közbeszerzési eljárást írnak ki a tűzeset által érintett épület helyreállítási munkálataira. A fürdőkomplex felújítása és bővítése is szerepel a jövőbeni tervek között, amit a háborús helyzet okozta gazdasági válság megszűnik. Mi szeretnénk a nyári időszakban mindenképpen üzemeltetni, nem szeretnénk, hogyha Tamási lekerülne a Tamási fürdő, és Tamási lekerülne a turisztikai térképről teljesen, tehát mindent meg fogunk tenni annak érdekében, hogy legalább nyáron üzemeltessünk, ez nyilván sok mindentől függ, energiárak, személyi feltételek, ez nem egyszerű, nem lesz egyszerű feladat tulajdonképpen. A biztosítóval sem zárultak még le a tárgyalások, az Aqua Plus Kft.-nek a
bérlőnek volt biztosítása. Én bízom benne, hogy december 31-ig ez is meg fog történni, illetve a következő időszaknak a jelentős feladata lesz az, hogy a tűzeset által károsodott részt helyreállítsuk. A testület egy olyan döntést is hozott a mai testületülésen, hogy egy új nyílt közbeszerzési eljárást fog kiírni az új épület tűzeset által károsodott részének helyreállítására. Ha ez a háborús időszak véget ér és visszatér az élet legalább valamilyen szinten normális kerékvágásba, akkor természetesen újra elő fogjuk venni az egész fürdő komplex felújítását és bővítését, de addig minimális cél a jelenlegi fürdő üzemeltetése, és ezzel együtt a tüzesettel károsodott rész helyreállítása. A Tamási Termál fürdő kültéri medencéje az év végéig szerdától vasárnapig várja a fürdőzni vágyókat. A Tamási Aranyalma Waldorf iskolában 5 év folyamon 51 gyermek oktatása folyik. A Waldorf pedagógia a tanulás elengedhetetlen részének tartja a ritmust. Az iskolai napok folyamán a koncentráció és ellazulás, a gondolati és gyakorlati tevékenységek, a mozgás és a pihenés, a passzív és aktív részvétel egészséges egyensúlya valósul meg. Minden napnak és minden órának megvan a maga ritmusa. Most pedig jöjjön kis betekintőnk a Waldorf oktatásba. A Tamási Aranyalma Waldorf iskolában az ötödikesek futással indítják a napjukat, ugyanis már a májusi ókori olimpiára készülnek. Most jelen pillanatban 51 gyermekünk van, 5 osztályban, tehát 5 év folyamon, és hát a mindennapjaink az, ahogy látszik is, egy eléggé színes. Most jelen pillanatban sok mindenre készülünk, az ötödik osztályosokkal reggelente mi már futunk, mert az ötödik osztályban az olimpiára készülünk, ami majd májusban következik el a mi életünkbe, minden Waldorf iskola ötödik osztályában. Egy ókori olimpián veszünk részt, és ez egy nagyon-nagyon nagy kihívás számunkra. A harmadikasok most éppen a magyarság epohájuk keretében ijászkodnak, és aztán utána bejönnek a tanterembe, és ott folytatódik a nap. Mi az ötödikesekkel ezután, majd a futás után a János Vitézzel foglalkozunk, és azt dolgozzuk fel drámaját, játékformájában, amit majd a közönség láthat. 19-én, november 19-én lesz a Mártonnapi vásárunk, és akkor, mint vásári komédiát fogjuk előadni ezt a János Vitézt feldolgozást az ötödikesekkel, és hát a többiek, a kisebbeknek pedig kezdődik a nap, ők lassan mennek be, és a reggeli készfogás és a fohász után elkezdik az órai munkájukat bent a tanteremben. Az iskola negyedikesei is szabad levegőn kezdték meg a párás őszi napot. A Waldorf iskolákban hozzátartozik az, hogy reggelente van egy kis ritmikus rész, tehát ez a főoktatásunkba beépített elem, úgyhogy mindenképpen a mozgás is nagyon fontos. A másik hozadéka, amit már említettem, hogy megtanulnak egymásra figyelni, a mozdulataikra egy testtudatot tanulnak ezáltal, és szerintem ez egy olyan plusz fejlődés, meg olyan fejlődési lehetőség, ami nagyban segíti a további tanulást is. És hát a Tamási Ijász Egyesületnek köszönhetően ugye kaptunk is egy kis szakmai támogatást Németh Róberttől, úgyhogy ő felkészített minket, és akkor azóta itt most már egyedül tudjuk gyakorolni ezeket a mozdulatokat, illetve a lövést magát. Magyarság epohát tanuljuk, most már ez a harmadik hete, hogy ebben vagyunk, és rendhagyó módon, hogyha már magyarság, akkor mi minden reggel a beszélgető kör úgymond helyett, meg a ritmikus rész helyett itt reggelente a mezőn töltjük az időt, és íjászkodunk, gyakoroljuk ezt a szép sportot, és hát nagyon-nagyon ügyesek, és látszik a fejlődés, hogy hétről hétre, ahogy egyre koncentráltabban, figyelmesebben tudnak jelen lenni ebben a sportban, amit így gyakorolunk most reggelente. Gyakorlatilag ebben az epohában nem történelmet tanítunk, hanem a mondavilágon keresztül ismerkednek a magyarsággal, az életmódjuktól elkezdve az öltözéken keresztül, a jurtaállítás, az ötvösség, a romás írás, és hát az e köré szerveződött táltos és regős mondavilággal foglalkozunk az órákon. A tantárgyakat általában 3-4 hetes blokkokban tanítják a Waldorf iskolákban. A Tamási Aranyalma Waldorf iskola másodikosai az írásra hangolódtak a napindító ritmikus mozgással. Yeah.
Van egy főoktatás, minden reggel azzal kezdjük, 8:30-tól 10-ig, és akkor ennek van egy ilyen ritmikus része. A ritmus az egész Waldorfban nagyon-nagyon fontos, az egész arra épül rá, mert az így összerendezi az embert, az állandó ritmus és a testüket is. Tehát, hogy akkor tud így a épp testben, épp lélek mozogni, minél többet mozognak, énekelnek, és belül is egy ilyen kis ritmikus mozgás alakul ki a zene által. Szokott váltakozni, meg attól is függ, hogy milyen állapotban vannak, ha nagyon zizik, akkor egy csendesítőbb mozgást csinálunk, ha meg nagyon álmosak, akkor egy ébresztő, ritmikus foglalkozást csinálunk, úgyhogy az adott naptól is függ meg tőlük, hogy mit csinálunk, de nyilván mondjuk egy írásepohánál, akkor vagy írásolvasásepohánál ahhoz kapcsolódott az irányok fönt-lent, jobbra-balra, meg a finom motorikával kapcsolatos ritmikus játékokat, ezek a kendők is itt a jobbal nagyon fontos volt. A készfogásos üdvözlést követően a harmadikosok is elfoglalták a tantermeket, ahol épp nyelvóra vár rájuk. Minden évfolyamon heti 2 órában tanulnak nyelvet a diákok. Mi nagyon nagy hangsúlyt helyezünk arra, hogy az alapokat úgy tanítsuk, mint ahogy a kisgyerekeknek tanítjuk meg a magyar nyelvet. Tehát mi itt első-második osztályban nagyon sok mondókát, dalt, verset, ritmust, kiszámolóst, körjátékokat tanulunk, és utána ebből építjük fel a következő éveket. Például a harmadikban olyan szavakat kezdünk el írni, amiket előtte már tanultunk. És akkor ebből jönnek majd a mondatok, a versek, ebből fognak rácsodálkozni arra, hogy azt a szöveget olvasom, amit már tanultam. És ebből építjük majd fel később a nyelvtant is, mert ők első-másodikban nem tudják azt, hogy a folyamatos jelen tanulom ebben a versben, de ezt majd mi 4., 5., 6. osztályban elő tudjuk venni, és fel tudjuk ismerni a nyelvtani szabályokat belőle. Nagyon mozgékony itt az oktatás, tehát mi első-másodikban például nem is nagyon ülünk le, füzetmunkánk csak annyi, hogy rajzolunk a füzetbe, és harmadikban lép be az, hogy az órának a második felében már dolgozunk füzetbe, de látni fogjátok, hogy énekelünk, mondókázunk, mozgunk nagyon sokat, mert mi azt gondoljuk, hogy a mozgás által nagyon sokra vissza tud majd emlékezni, nagyon sok mindent meg tud élni, és így jut be igazából a gyereknek a nyelv is, meg hát minden más tantárgy is. Az iskola szeretettel várja az érdeklődőket a november 19-i Mártonnapi vásárba. A Petőfi emlékévnek is köze van ahhoz a kötet párhoz, amit Nagykonyiban mutatott be a szerkesztő. Petőfi Sándor 1848-ban papírra vetett gondolata, az Ószabadság, hadd nézzünk szemedbe, adja az Iker kötetnek a közös címét, amelyet Benke László szerkesztett. Két magyar költő munkásságát szemlélteti a középpontban forradalmi lírájukkal. A második kötet a nagykonyi születésű Tamási Lajos munkásságát tárja fel, akinek családja is részt vett az ünnepi hangulatú rendezvényen, ahol számos vers is elhangzott mindkét költőtől. Petőfi Sándor 200, míg Tamási Lajos 100 éve született, mindketten éppen január 1-én. Ebből az alkalomból jelent meg az igényes küllemű kötet pár Benke László szerkesztésében, amit Nagykonyiban is bemutatott. A Vürcádám Általános és Alapfokú Művészeti Iskola növendékeinek zenei köszöntője után a Nagykonyi Tamási Lajos Általános Iskola tagintézmény vezetője köszöntötte a kötet szerkesztőit és a rendezvény résztvevőit. Mindkét költő sokat írt a szabadságról, a lázadásról, a halálról, azután a szerelemről, a férfias önérzetről és a hazáról. Ilyen témájú versek egyben életművük kései korszakának legfontosabb költeményei kerültek a két olvasókönyvbe. Ötlet adódik az életből, a két költőnek a születése köti elsősorban össze. 1823. január 1-e közismerten Petőfi születésnapja, és ugyan ezen a napon, csak 100 évvel később, 1923. január 1-én született itt Nagykonyiban Tamási Lajos. Az őket összekötő szellem, amelyik a szabadságban, így lett ugye a könyvnek is a címe, a Szabadság, hadd nézzünk szemedbe, és hát így ez volt az ötlet, ez nekem számomra adódott, én nagyokat vigyorogtam magamban, hogy milyen jó ez, mert hogy ez másoknak nem fog eszébe jutni biztos, mert én voltam Tamási Lajosnak a barátja. Akkor még kezdetben Tamási
még a barátaim is azt mondják, hogy veszel a nyakadba ilyen terhet, most minek kell ezt csinálni, és akkor én viszont tudtam, hogy itt olyan alkalom adódik számomra, amit nem lehet megkerülni. Az összeállító Benke László célja nem az új ismeretek nyújtása volt, hanem az, hogy az életmű jellemző összefüggéseire nyissa rá az olvasók szemét. A délután folyamán természetesen a költők versei is hallhatóak voltak, többek között Petőfi romantikus rapszódiája, az egy gondolat bánt engemet is elhangzott. Ott szedjék össze elszórt csontomat, ha jön majd a nagy temetési nap. Hol ünnepélyes, lassú gyászzenével és fátyoló zászló kíséretével a hősöket egy közös sírnak adják, kik értet haltak, szent világszabadság. Az ikerkönyvek manapság egy ritka könyvműfaj. A szabadság, hadd nézzünk szemedbe, forradalmaink költőinek életművében kalauzol. El kellett dönteni bizony, hogy mit csináljunk. Hát az egy gondolat bánt engemet, ugye mindenki ismeri, az kínálkozott, mert elővettem én irodalomtörténészeket, irodalomtörténeteket Petőfiről, és adódott sok minden lehetőség, de végül is dönteni, választani kellett, és így én az érett Petőfit választottam. Irodalomtörténészektől is ezt a helyeslést kaptam, mármint a könyveikből. A felhők után Petőfi nagyköltővé érett, amikor ezt a verset megírta, eldőlt a sorsa végérvényesen. A romantika korszakában vagyunk, ugye, ő azt meg akart felelni annak a gondolatnak, amit elképzelt, annak az életnek, ami elé a szabadságharc, a forradalom és a szabadságharc állította. Vannak életrajzi elemek, irodalomtörténészektől tehát rövid prózai közlemények. Egyben kedvet kapunk Petőfi életéről való olvasásnak is, vagy kedvet adunk ki nálunk. A Tamási Lajos kötete nem épülhet így fel, mert sajnos őróla nincs monográfia, nem készült életrajz. Én írtam, amit írtam róla, nem keveset, nem sokat. A felolvasásokkal tarkított délután egy igazi kedv csináló volt a kötetek későbbi forgatásához. Ébreszt fel alvó nemzeti lelkemet, dörögne Berzsenyi már jó ideje. Csak hogy ő még, mintha értelenül süket fülekbe harsogta volna maga igéjét. Nem sokaság, hanem lélek, s szabad néptest csuda dolgokat. Az ünnepélyes hangulatú könyvbemutatón a nagykonyi születésű Tamási Lajos családja is részt vett. A tamási nagyboldog asszony katolikus templom felújítására a csaknem 550 millió forintos kormányzati támogatást már tavaly elnyerték. Az összegből a torony sisaktól az orgonáig minden megújul. Utóbbira 40 millió forintot költenek adományból. A múlt hét folyamán megtörtént a munkaterület átadása a kivitelezőnek, így változik a miserend és a misék helyszíne is. Ezután a település evangélikus temploma ad helyet a római katolikus szentmiséknek. Tamásiban 1735 és 1745 között épült nagyboldogasszony barokk templom most kormányzati támogatásból újul meg. A külső-belső munkák során többek között újra vakolják a külső falakat, és korszerű, energiatakarékos kültéri világítással látják majd el az épületet. Gyakorlatilag tetőtől talpig mindenhol lesz valami munka végezve. Torony, sisak felújítása, javítás az igazából akkor derül ki, amikor fel tudnak menni majd oda a mesterek, és meg tudják bontani a burkolatot, hogy pontosan milyen munkára van szükség. A legteljesebb opció az, hogy lebontani és újraépíteni. Az is benne van a munka lehetőségekben. Külső-belső festés, szobroknak a felújítása, amik itt kívül vannak, ugye ez az öt szobor, ami látszik. Orgona felújítás, padlózatcsere, padlófűtés beépítése csak itt a templomban, illetőleg, ha még belefér a költségvetésünkben, akkor a mennyezetnek, a festményeinek a restaurálása is, hiszen ugye az is megrepedezett, hogy a templom statikáját, amikor megerősítették, illetőleg volt egy földrengés, amire talán még emlékszünk, nem olyan régen, az is megmozgatta
falszerkezetet és repedések keletkeztek. A templom korszerű fűtéséről a jövőben padlófűtés gondoskodik majd. A véglegesnek tűnő megoldás szerint egy hőszivattyú fogja ellátni, egy levegő-víz rendszerű hőszivattyú, ami legjobb emlékezetem szerint olyan 50 kW-os teljesítményt képes produkálni, és ez elegendő kell legyen ahhoz, hogy 14-15 fokon tartsa a templom levegő hőmérsékletét. Ami sokkal fontosabb, hogy a lábtérben egy kellemes hőmérsékletet tud biztosítani. Ez egy kormányzati támogatás, tehát nem pályázat, legfőképp nem adomány, hanem egy kormányzati támogatás keretösszeg az olyan 540 valahány millió forint, és hát ezt igyekeztünk a lehető legjobban beosztani, illetőleg az orgonára egy gavallér adakozó gyakorlatilag a teljes bekerülési költséget fölajánlotta, és ehhez az előleg költséget már át is utalta, tehát nagy-nagy köszönet neki. Még akkor is, hogyha most nem említjük név szerint, mert ez az ő kívánsága. A templom teljes területe lezárásra kerül a felújítás idejére, így az egyházközség más helyszínen tartja majd szentmiséit a következő egy évben. Hát az én nagy reményem, hogy jövő év Mikulásra már biztosan bent leszünk a templomban, és addig szertartásainkat az evangélikus templomban fogjuk tartani Kossuth téren. Ugye eddig több napon is volt szentmisénk, ami megmarad, az a szombat-vasárnap hétfői szentmise itt Tamásiban. Kettőt majd vidéken fogok tartani, ami eddig nem volt hétköznap. Egyet szeretnék Páriba, azt már megbeszéltük az ottani hívekkel, az pénteken 5 órakor lesz. A másik az Regőjben lenne, az még igazából nincs megbeszélve, de szerintem ugyanígy el fogják fogadni, az csütörtökön 5 órakor lenne. Illetőleg a vasárnapi reggeli szentmise, vagy délelőtti szentmise időpontja változik, mivel ugye az evangélikus közösség Isten tisztelete 10 órakor van, és hát mi is akkor tartottuk itt a saját szentmisénket, ezért, hogy ne ütközzünk, mi 8 órakor fogjuk tartani. A szombat esti 6 órai szentmise, illetőleg a hétfői 6 órai szentmise időpontja változatlan. A hívek összetartásának köszönhetően a templom kipakolása nagy összefogás mentén valósult meg. Én nekem vasárnap délután, meg hétfőn püspökség által szervezett programom volt Mária Gyűdön, úgyhogy én délben a pári szentmise után elmentem, és utána láttam a Facebookon a megosztott képeket. Az alapján tudom azt, hogy nagy-nagy összefutás volt, és tényleg komoly munkát végeztek, mert utána bementem a templomba, és megnéztem, hát meglepő látvány, üresen a templom. A templom mellett a plébánia is felújításra kerül, ahol a tetőszerkezet cseréje mellett az épület szigetelése, valamint a nyílászárok cseréje is megvalósul majd. A plébánián márciusig, a kivitelező szerint maradhatunk, majd akkor kell találnunk egy megoldást. Egyelőre él az önkormányzatnak a fölajánlása az iroda elhelyezésére. A piac melletti infopont irodában ajánlottak nekünk helyet, ami tökéletesen meg is felelne. Meglátjuk, hogy akkor hogyan és miként lesz rá szükség. Az én szállásom pedig a regői plébánia épületben lesz arra az időszakra, amíg itten olyan munkákat végeznek. A felújítást, amely a templomkertet és a téglakerítést is érinti, a tervek szerint 2023 év végére fejezi majd be a kivitelező. Köszönöm figyelmüket, a jövő heti viszontlátásra!